Sziasztok! Mivel az idei nyáron sok mindenkinél az utazás van a középpontban, így utazós ételeket fogok megmutatni egy pár részen keresztül. A mai epizódban egy utazós tésztaétel lesz, amit egy különleges helyszínen, egy parkolóban fogok elkészíteni, úgyhogy irány a parkoló. Na akkor kérem szépen, hát ez a csodálatos pazar környezet. Hát ez lesz itt most az étel otthona, itt fogom elkészíteni. Egyébként ez egy olyan rész, ugye így kanyarodunk föl az úton, és van egy ilyen kis leálló sáv, úgyhogy itt lehet is egyébként főzni, nincs kint a főzni tilos. Hát szerintem kezdjünk hozzá, nézzétek meg akkor, hogy mivel készültem. Na, hát akkor íme az én kis utazó boltom, kihúzom, így. Na és akkor mindjárt el is mondom, hogy micsoda. Ez ugye az a tároló láda, amiben az alapanyagok vannak. Hát nézzétek meg, van még itt egy kis sonka, kihúzható lámpa, de a lényeg a hagyma, a tészta, egy kis szardella, sós, ezért nem kell hozzá só, citrom, úgyhogy ebből percek alatt egy jó kis tésztát fogok készíteni. Na de hogy min, meg hogy hogyan? Hát már is mutatom, addig ezt gyorsan visszacsukom, mert ez egy hűtőláda, mert hűl benne minden. Először is kell hozzá egy rezsó. Hát, ez a legújabb rezsóm, még teljesen origi, még nem is használtam. Ugye aki esetleg még nem látott ilyet, szóval ez nagyon jó arra, hogy egyébként bárhova magunkkal vigyük. Ugye így állítod össze, így, ezt így kinyitod, és akkor ide ezt elolvasod, és ide teszed be a palackot. A palack is itt van, az oldalába, betéve, eltávolítod a fedőt, így beteszed, nem robban fel, nem pukkan, és nem kell hozzá se gyufa, se öngyújtó. Lehúzod ezt a kart, és már működik is. Wow, jó, de még nem kell. Szóval a rezsó készen áll, kell hozzá akkor egy kis tábori asztal, az is itt van, elszedem ki, és akkor nagyon egyszerűen ezt én ide föl is állítom, így. Ez lesz itt a kis konyhám, és hát ha jönnek még magyar túrázók pont erre, akkor meg is kínálom őket. Ja. Akkor jön a tűzhely. Így. Jöjjön a kanna, hát ez is nagyon jó, ugye 5 liter maga a tartály. Ezt egyébként használat előtt kimostam, és jó forró vízzel ki is forraltam, ugyanis olívaolaj van benne. Ez is fontos hozzá. Na, amíg itt most kipakolok, addig pedig nézzetek körbe. A gyerekek, akkor össze is állt a konyha, íme terű asztalkám, és akkor már kezdem is a főzést. Na szóval, először is fölforrósítok ugye egy serpenyőt, és ebben a serpenyőben fogom összehozni, ami egyébként nagyon finom és ízletes, bár furának hangozhat elsőként, hogy a sonkát, illetve a halat teszem egy szószba. Méghozzá azért, hogy a hagymával, a fokhagymával, a citrommal és az olívaolajjal egy jó, finom és ízletes szószt alkosson. Hát szerintem ezt még oda lenni is megirigyelnék, nem hogy ide fent. Na, először is kell egy kis olívaolaj, amit kannából most kijöntök. Így, nem kell sokat, kb. Egy 3-4 evőkanál, megpróbálom most ezt így beleönteni. Igen, oké, megvan. Amíg meg fölforr, addig fölvágom a hagymát, fölcsíkozom a sonkát, illetve a fokhagymát. Hú gyerekek, na hát előkészültem mindennel, 1000 fok van egyébként, úgyhogy izzadok én is, mint annak a rendje. Na akkor, az étel összeállítása. Hát ezt egyébként kempinges ételnek, kamionos ételnek is nevezhetném, de most túrázós kajaként szerepel itt a repertoárba. Na először is ezt a fölmetélt füstölt sonkát, szeretett füstölt sonkát, amit ugye fölcsíkoztam, azt elkezdem pirítani a már fölvágott hagymával és fokhagymával. Közben 1000 gép száguld így el mellettünk, rengeteg kabóca, nem tudom, halljátok-e. Na szóval először hagymapirítás.
és ha már piritáknál tartunk, akkor ha egy picit közelebb jöttök, akkor elmondom, hogy mitől nagyszerű ez a tűzhely. Mert azért ilyen tűzhelyet szerintem már sokfelé láthattatok, sokan árulnak, de itt nagyon jó és nagyon tartós és masszív a kezelő gomb, ugyanis nem tud elégni meg megolvadni. Nagyon jó ez a csatlakozója, ami ugye a gázpalackot segíti rá a főzőegységre. Ez is mindig hiba szokott lenni, hogy elhajlik, ez meg jó masszív anyagból van, de ami a legfontosabb egyébként számomra, és legyen nektek is az ez a kis pöcök. Ugyanis ez megakadályozza azt, hogy az edény, amit rátesztek, az lecsúszson róla. Tehát bármilyen helyzetben, bármilyen dőlésszögbe szinte tudtok rajta főzni. Na és ezért jó, mert ez így sokkal inkább masszív és ellenállóbb mindennek, látjátok még a körülményeknek is, mint mondjuk a hasonló, de nem ilyen típusú fajta. Na jó, most elkeverem, és akkor hát nézzétek meg, milyen gyönyörűen pirul, tehát olyan meleg van, hogy egyébként ez itt a napon is megsülne, mert legalább a 40 fokos súroljuk. Oh, hát ez így egyébként már jó, fokhagyma, hagyma és sonka, lepirítva. Hát az illat az, olívolajom. Ami ugye nem volt sok, bár van nálam egy kannával, mint azt láthattátok, mert ugye az olajos halkonzervnek az olaját is fel fogom használni. Jó. Tehát miután lepirult, hát ezzel nem lehet betelni. Jöhet hozzá a tészta. Igen. Most teszem bele a tésztát, gyerekek, ugyanis a lepirított sonkás, hagymás lébe fog megfőni a tészta, és ez okozza azt, hogy nagyon ízletes lesz a szósz. És milyen tészta? Durum tészta, jó? Körülbelül egy fél csomag, tehát egy olyan 200 g megy bele. Ennek egy picivel több víz kell, de mielőtt megsóznátok, már mondom is, hogy nem kell. Ugyanis a sót ez a finom kis halacska fogja most biztosítani. Tudjátok, aki még nem ismeri, ez ilyen sós, nagyon sós hal, aminek isteni az íze. Most várjatok, megpróbálom minden kivadászni egy villa segítségével, és csak így kis olajjal együtt teszek bele egy-két darabot, ezt még ringlinek is hívták régen. Igen. És ez adja meg a sóságát is, tehát ezért nem fogok sót használni. Nézzétek meg, kihúzom, és ez önmagában is nagyon finom, de a tészta átteszi az ízét, az valami fergeteges lesz. Azok is egyébként megszeretik, akik nem szeretik a halat általában. Jó, na, és akkor így indulunk tovább, ez is benne van. És látjátok, semmilyen más fűszert nem használok. Jó, ami még ízesítőként fog szerepelni, az a citrom. Akkor jön a víz. Honnan veszünk ilyenkor vizet? Hát természetesen azt is hoztam magammal. Ez is egy praktikus kanna, magatokkal tudjátok vinni. Ugye van rajta egy csap, bárhol kezet tudtok mosni. Így. És akkor ezzel szépen jövök, húnom alá kapom, és akkor jött a víz. Annyi vizet teszek bele, hogy éppen elfedje. Egyébként nem tudom, hogy itt a parkolóban a többi ember, aki itt megáll, persze természetesen azért áll meg, hogy nézelődjön, nem azért, hogy főzzön meg, hogy egyen. Néznek itt rám, hogy ki ez az őrült, aki 45 fokba főz. Hát én vagyok, lazarchef.hu, jó? Na, így, igen. Ide is teszem, hogy kényelmesebb legyen. Na, egy elkavarás, így. És jöhet rá a fedő. Na, innentől kezdve 8 percig főzzük. This is special edition, unicum. That's like a Swiss Jägermeister. No. This Jägermeister, but not sweet. The dry and so many spicy. Big less. Okay. No, little. Little bit. Just testing. Na hát itt van. Just for taste. Just for taste. 2 sips. Enough. Ja. No. Ez túl kevés, igen. Jó. That's better. Yeah. I think it's good. But I'm driving, but cheers. It's a little bit more bitter. The bitter. The Jägermeister is the sweet. Yeah, this is the better. This is the medicine. Is for women. The medicine. Yeah, this is my wife. Okay, my friend. Good trip and see you the next time. Yeah, okay.
Fáj. Na hát közben meg a tészta is elkészült, csak bocs, betettem ide, mert olyan nagy volt a szél, hogy nem főtt meg, de most már ezt nézzétek. Ó, hát igen. És a kérdésre válasz, íme az utcán hever, hogy lehet a magyar italt a legjobban népszerűsíteni? Hát, hogy így, hogy egy biciklis vándor, szomjas, megitatom vízzel, és aztán megkóstoltatom az unikummal. Na, ennél nagyobb öröm nincs is egy magyar számára, hogyha a hazáját és értékeit népszerűsítheti, így random módon is. Na de most random módon kiveszem akkor, tehát ha nagy a szél, mint például jelen esetben is, akkor érdemes a csomagteret is használni. Na, de hogyan is folytatódik a tészta? Hát úgy, hogy amikor már a tészta majdnem megfőtt, nézzétek meg, így, akkor kicsit átkavarjátok, na és akkor ilyenkor adom hozzá a kis halkonzervet, ugye ez tonhal, egy, meg még egy, így. Azért jó, mert hát ugye se a száraz tészta, se a tonhal konzerv nem romlik meg. Ezt utazások alkalmával érdemes mindig betenni a csomagba. Most jöhet rá egy kis friss hagyma, jöhet rá citromlé, frissen csavarva. Most még egy percet rottyantom, és aztán jöhet a tálalás. Na gyerekek, hát el is készült, elfőtte a levet, nézzétek meg, és egy ilyen sűrű, szaftos, ízletes tésztává alakult át. Hát ezzel el is készült, megmondom őszintén, ez hát a vándor ebédje. Nem tudom, hogy ki az az őrült, aki egyébként 3728 fokba itt a rekkenő hőség közepén nekiáll egy ilyen ételt elkészíteni, hát valószínűleg rajtam kívül sok ember nem lesz, de ha mégis esetleg megéheznétek, ez tényleg egy vándorlós kaja, mindenhol elkészíthető, és tényleg ajánlom mindenkinek mind a szerkezetet, mind a tésztát, mind a halat, és mind az olívaolajat, mármint a szállítás illetően. És hát azért nézzétek meg, nem ütött meg a guta, mert hogy díszítésre is gondoltam, szépen a szardellákat ide körbetettem a papírtányéron, egy kicsi citrom, és akkor ebbe a közepébe jöhet a tészta. Na, és hát nincs is annál jobb, mint 45 fokba egy jó forró tészta. Nem baj, én most akkor is meg fogom menni egyébként, mert tényleg nagyon éhes vagyok. Hát majd iszok hozzá jó hideg vizet. Jó? A só egyébként, amit ez a hal biztosít, mert hogy ez nagyon sós, az meg tényleg nagyon fontos ilyen nyáron, mert rengeteget izzadunk, róla ne is beszéljek, és ilyenkor rengeteg só távozik, és ezt pótolni kell. Én azt mondom, hogy ilyenkor azért ehetünk az átlagnál sósabban, sőt szerintem kell is. Úgyhogy a halat akár még önmagában is megehetjük. Aztán még szomjasabbak leszünk. Na jó, de remélem, hogy utazásaim során legközelebb is velem tartotok. Sziasztok!